sikeres bodrogi horgásztúrám után egy újabb kihívást kerestem. Gondolkoztam rajta, hogy van-e olyan nehéz, mint a bodrogi. Talán azt mondom, hogy annyira nincsen, de mégis egy igazi nagy kihívás. Ugyanis itt vagyok az Eresdén, amit a legtöbben úgy ismernek, hogy a Ráckevei-Soroksári Dunaág. Ez egy élő víz, és ezen a vízen barátom Movrin Máté meghívására szeretném tulajdonképpen egy újabb kihívás elé nézve meghódítani a vizet. Vasárnap mielőtt megkezdtük a horgászatot, igyekeztünk leosztani kettőnk között, hogy ki melyik távot fogja meghorgászni. Itt hamar konszenzusra jutottunk, mivel Zoli a 8 évvel ezelőtti tapasztalat alapján jobban bízott a távolabbi, túloldali partszakaszba. Még én az évek során megszerzett tapasztalataim alapján ebben az időszakban jobbnak ítéltem meg a közelebbi 80-90 méterre lévő tartást. Október elején vagyunk, és egy 72 órás horgásztúrára volt mindösszesen időm, aminek most körülbelül a 65. órájában vagyunk. Délután 5 órakor fog letelni a 72. óra, azaz egy 3 napos horgászat. Ez alatt szerettünk volna minél jobb eredményt elérni ezen a vízen, ugyanis ennek is megvannak a nehézségei. Az akadóhoz minél közelebb letett végszerelékkel lehetett legeredményesebben halfogásig eljutni, vagy legalábbis kapásig. Csak ugye a hátránya az, hogy ekkora távolságról, például én a túloldalra több mint 200 méterrel húzok. 200 méterről, mire ugye kapás van, megjelenik a kapás, mire oda értem a bothoz és bevágtam neki, addigra könnyen előfordult, hogy beugrott az akadóba. Tehát nem egy egyszerű dolog, hogy ugye meg tudjuk oldani, hogy kiforduljon az akadóból ekkora távolságról, hiszen 200 méterről a zsinór is rengeteget nyúlik. És nem egy hal sajnos beugrott az akadóban, amivel esélyünk nem volt, hogy bármit is kezdjünk, de ennek ellenére én úgy gondolom azért, hogy egy nagyon szép, nagyon eredményes túrán vagyunk túl. A behordások után nem is kellett nagyon sokat várni az első kapásra, mindösszesen 1 óra múlva nekem a jobbos botomon már jelentkezett is egy olyan több mint 8 kg körüli köves ponty. A csali, ami fel volt téve, az egy C2-es csali volt. Megmondom őszintén, ebben a hideg időben meg is lepődtem, hogy mindegyikbe bíztam, de talán ebben legkevésbé, hogy ugye már elmúlt a meleg idő, és ez inkább a melegvízes csali. Gondoltam, hogy inkább az édesebb vagy a fűszeresebb az, ami fog működni, de hát nagy meglepetésemre erre jött az első kapás. Na gondoltam, akkor ezt erőltetem, akkor fú, itt milyen jó lesz, 1 óra múlva már rögtön kapás van. Na hát ez következő nap reggelig nagy csend volt az én részemről, viszont a Máté részéről, meg itt a rövidebb etetésen nagyon érdekes dolog történt, ugyanis az első kapása egy C1-es csalira jött, amihez egy ananászos pop-upot rakott föl, és körülbelül azt lehet mondani, hogy 2 óránként neki kapása volt, de sajnos 5 darab kapás volt éjszaka, amiből egyetlen egyet tudott megfogni, az többi 4 az mind begangolt úgymond az akadóba, és vagy leakadt, vagy nem tudtuk kiszedni, tehát sajnos nagyon küzdöttünk vele, ezért inkább egy kicsit távolabb raktuk az etetéstől, az akadótól, viszont akkor meg ritkábban volt kapás, de így is sikerült neki egy gyönyörű szép ilyen spanyol mintás tükörpontyot fognia, amit helyi jelleggel egy nagy különlegesség. Még az etetésekre visszatérve, ugye a 2 nap után egy nagyon érdekes következtetést tudtunk levonni, méghozzá azt az érdekességet, hogy a távoli etetésen, ahova én hordtam be a végszerelékeket, ami közel van a túloldali akadóhoz, ott egyszerűen szinte kizárólag csak a C2-es bojlival, a C2-es etetésről tudtam halat fogni. Én azt gondolom, hogy nagyon eredményesen, hiszen több mint 10 darab pontyot sikerült onnan itt 2 nap alatt is ázsákmányolni, ami azt gondolom, hogy helyi viszonylatban figyelembe véve, hogy ez valójában egy természetes vadvíz, azt gondolom, hogy ez egy nagyon szép eredmény. A Máténak az etetéséről, amit úgy nevezünk, hogy tartás, ami körülbelül 90 méterre van, onnan Máténak meg szinte kizárólag a C1-es bojlival, amihez rakott egy kis ananászos pop-upot, azzal tudott eredményesen halat fogni. Bármilyen más csalit feltettünk, szinte kapásig nem tudtunk vele eljutni. Ezt is alátámasztja még az az érdekesség is,
Ugye itt van a szomszédunkban a Máténak két barátja, István és az Alex. István tudott még ráhorgászni erre a röviden elhelyezkedő etetésre, a tartásra, ahol az akadó van. Ő először feltett egy C1-es bolit, miután látta, hogy Máténak éjszaka milyen sok kapása volt a C1-es vajkaramellás édes csalira. De az érdekesség az volt, hogy csak délutánra derült ki, mert nem volt kapása, Máténak meg volt kapása. Hogy kiderült, hogy ő egy squid pop-upot rakott a C1-es boilihoz, és egyszerűen kapásig nem tudott vele eljutni. És akkor mondtam neki, hogy mondom, István, ez nem annyira jó ötlet, nem jó gondolat, mert ez a kettő kioltja egymást tapasztalatból, mondom. Tegyél inkább egy ananászos, egy édes fluoropop-upot mellé, ahogyan Máté is. Feltette a fluoropop-upot, nem fogjátok elhinni, azt hiszem talán fél óra telt el, már megvolt az első ponty, utána fogott még egyet, és a legérdekesebb az, hogy felment, lezuhanyzott, megvacsorázott, visszajött, és hogy visszajött, arra jött, hogy kapás, bevágott neki, és egy gyönyörű szép 15 kg 20 dekás tőpontyot sikerült kifognia ezzel a csalival. Úgyhogy azt gondolom, hogy Istvánnak már nagyon nem kell magyarázni, őt meggyőzte ez a tuti csali, de hogy ebből is ilyen tapasztalatot leszűrni, hogy egyszerűen ezen is múlik, hogy egy nagyon jó csalihoz, hogyha nem a megfelelő pop-upot rakjuk, egyszerűen kapásig nem lehet vele eljutni. Második nappal elérkeztek a déli órák, ami általában nekünk itt mindig beszokott válni. Próbálgattunk többféle csalit, C1-est, pop-up-pal, de a squid-es pop-up-pal nem jött össze, és akkor kedves Zoli barátommal összedugtuk a fejünket, és mondta, hogy próbáljuk meg az ananászost hozzárakni, az jobban beszokott válni, és így is tettem, hallgattam a tapasztaltabb ember tanácsára, meg is lett az eredménye, megdöntöttem saját egyéni rekordomat egy 15 kg 20 dekás tőponttyal, aminek nagyon örültünk, úgyhogy innentől kezdve megvolt a csali, és körülbelül másfél-két óra hosszánként kapást tudtunk kicsikarni a helyből. Voltak közte 9 kilós, 10 kilós halak, volt közte egy amúr, ami ugyanúgy megtetszett az amúrnak is, ez a csali. Ugye én több mint 200 méterre húzok, a Mátéik meg 90 méterre horgásztak, tehát egyszerűen az a tapasztalat, hogy olyan, mintha két különböző vízen horgásztunk volna. Ott a C2-es boili működött, ami egy véres, halas jellegű, egy büdös, egy squides, itt meg a rövidebben, meg a C1-es, ami egy vajkaramellás, tigrismagyaros alapú, tehát merőben ellentétet mond egymásnak, tehát össze se lehet hasonlítani a kettőt, és ilyen különbség volt, és egyik helyen nem működött, a másik pedig még azt se lehet mondani, hogy nem etettünk, mert mind a két helyre etettünk, mind a két boilival, sőt hárommal is, mert még a C3-at is használtuk, de egyszerűen ez volt a tapasztalat, hogy a legtöbb kapás az nekem a C2-esről, innen rövidről pedig a legtöbb kapás a C1-es, az ananászos pop-up-al érkezett. Még egy érdekes tapasztalat, hogy a távolabbi etetésen, ahova én horgáztam, ott tulajdonképpen ott van a szélén egy ilyen törés, hogy letörik a víz egészen 5,5 méterre, ami az alján egy iszapos. Én azt próbáltam erőltetni egy bottal, de egyszerűen nem tudtam kapásig eljutni, vagy maximum egy kapás jött így az iszapról, hanem az volt az érdekes, hogy szinte 2-3 méter különbség van így távolságra a bója vonala és a bójától visszább a törés aljáig, de hogyha a bója vonalába raktam be, ahol ilyen 3,5-4 méter mély volt a víz, akkor onnan jött a legtöbb kapás. Tehát ez is rendkívül érdekes, hogy egy ilyen 3,5-4 méteres víz. Még egy érdekesség a Mátéik etetésén, ott pedig körülbelül egy ilyen 4,5-5 méteres víz van. Tehát majdnem azt mondom, hogy
minimális különbség van a mélységben, mégis óriási különbség volt a csali technikában. Tehát ettől is azt gondolom, hogy nyugodtan kijelenthetem, hogy ez egy igazi, vad, természetes víz, ami egy igazi kihívás, nem könnyű meghorgászni, tényleg aki ide jön horgászni, annak úgymond fel kell kötni a nadrágot, hogy kitalálja és megtalálja azt a járatot, ahol a hal jár, és megtalálja azt a megfelelő csalit, amivel éppen aktuálisan az aktuális időszakban meg lehet fogni a pontyokat. Az újabb érdekesség egy ilyen vízen, hogy hogyan is etessünk. Pláne úgy, hogy ugye, mint mondtam, most vagyok másodjára ezen a vízen, úgyhogy 8 évvel ezelőtt voltam egyszer Mátéval, meg most. Hát tényleg ez egy nagy fejtörés volt, hogy hogyan is lehetne ezt megoldani, ezt a dolgot, de azon voltam, hogy én szerettem volna, hogy tényleg minél szebb halat fogni, ezért az egyik bójára kimondottan csak boilival letettem, a másik bójára viszont a boili mellé raktam magvakat, hát igazából kétféle magot, az egyik tigrismogyoró, a másik pedig úgymond főzött kukorica. Egy érdekesség az, hogy ugye sokan használnak erjesztett kukoricát, vagy megfőzik a kukoricát, de ott áll 5 napig a hordóba, stb. Én ettől egy kicsit óvatosabb vagyok, vagy óckodok ezektől, főleg ilyen hideg vízben. Nyáron az erjesztett az nagyon jól szokott működni, de így ebben a hideg vízben ezzel már én óvatosabban bánnék, ezért azt a technikát alkalmaztam, hogy mindig frissen megfőztem a kukoricát, vagy le volt fagyasztva, amit otthonról hoztam lefagyasztottat, és akkor azt egy kicsit oda rottyintottam neki, úgymond ez azt jelenti, hogy meg felforraltam egy picit, és akkor utána ezzel etettem. Ez azért fontos, mert ugye, hogyha az erjesztettel nem működik az etetés, akkor arról az etetésről nagyon nehéz halat fogni utána. Amikor viszont nyáron, amikor működik, akkor az egy halmágnesként működik, tehát tényleg oda vonzza a halat, de én inkább az óvatosabbat választottam, ezért olyan kukoricát és olyan tigrismogyorót alkalmaztam, ami nem volt megerjedve, hanem frissen volt kifőzve. Ez az egyik érdekesség. És az történt, hogy erre a magvas etetésre ezekről inkább jobban volt kapás, csak az a helyzet, hogy most hogy az időjárás, a körülmény, vagy mi lehet az oka, vagy a helynek a jellegzetessége, olyan nagyon nagy testű halakat nem sikerült fogni, bár azért így gondolom szégyenkezni se kell, hiszen az átlag halak ilyen 5 és 10 kg közöttiek voltak, amiket eddig fogtunk. Egy darab volt, ami nagyobb volt, mint 10 kg-os, ez az István, amit fogott ugye a C1-es és ananászos fluoropopáppal, C1-es boil és ananászos fluoropopáppal. Az tényleg egy gyönyörű szép volt. Viszont továbbra is erőltetem az egyik bóját, hogy amint csak boili van, de mondom, a magvas etetések, ahol volt mag, az sokkal jobban működött. A másik, ami még volt információ, hogy a Mátétól, vagy azoktól a horgászoktól, akik itt gyakran szoktak horgászni, hogy itt annyira nem működik jól a nagyméretű csalik. Persze biztos lesz, aki most azt gondolja magában, hogy nem működik a nagy, ő ilyen nagyjal, meg olyan nagyjal fogta. Lehet, hogy a meleg vízben ez igen, de inkább jellemzőként a kisebb csalik működnek. Nagyon sokszor felmerül ez, hogy hát nem ismerik a halak a boilit, vagy vadvíz, nem tudják, de több olyan halat fogtunk, aminek látszott a száján, hogy még életében nem volt megfogva, életében nem volt benne horog. Mégis ugye az etetésről gyönyörűen ki lehetett fogni, tehát 48 óra elteltével, nem hogy 48 óra, egy óra elteltével ugye már a C2-essel fogtunk. Nem gondolom, hogy itt olyan gyakran horgászának a C2-es boilival, hogy annyira ismernék a halak. Mégis lereagált, és mégis eredményesen tudtuk használni ezeket a csalikat. És mondom, így rövid távon, tehát úgy rövid távon, hogy a 90 méterről, a Máté etetéséről, meg a C1-es, ami egy ilyen tigrismogyorós alap, ilyen vajkaramellával, ebben a lehűlő hideg vízben nagyon-nagyon jól működött. Annyit a hőmérsékletről, hogy nappal délutánonként van, hogy kisüt a nap, akkor egész jó idő volt, de éjszaka látszott a lehelletem, ami azt jelenti, ez egy nagyon jó fokmérő, hogy a lehelletem az 5 fok körül vagy az alatt látszik, tehát 5 fok volt, vagy annál hidegebb. Mikor ezt az erjesztett kontra frissen főzött magról szoktam beszélni, akkor mindig felmerül az emberekben a kérdés, hogy itt álljunk csak meg, hogy de most akkor miért, vagy mi ennek a jelentősége. Nem akarok nyilván kémiaórát tartani, de csak röviden, lényegre törően összefoglalva,
az erjesztett magnál ott beindul egy erjesztés, egy erjesztési folyamat, aminek a következményeképpen tulajdonképpen a pH-ja lecsökken a magnak, meg a rajta lévő folyadéknak. Ezt hívják tejsavas erjedésnek. Ez körülbelül 3-tól 5 napig szokott tartani. Ez akkor arról szól, hogy a baktériumok elkezdik lebontani a cukrot. Majd az 5. nap után, mikor elfogyott a cukor, akkor úgymond elkezdenek elpusztulni ezek a baktériumok, és ez a baktérium, ahogy eljed, elpusztulása után, ahogy lebomlik, ammóniát kezdett termelni, és ettől lesz olyan büdös a kukorica, amitől tulajdonképpen falnak lehet menni, amikor az ember beleszagol, hogy az a jó, büdös, rothadt kukorica, hát tényleg abba rothadt, csak igazából nem is a kukorica rothadt, hanem a baktériumok, amik elhullottak. És így tulajdonképpen a kukorica, ha felhasználás, vagy a magvak felhasználásánál ez a 3 különböző technika van, hogy a frissen főzött, ami még nem indult el az erjedés, se a tejsavas, se a bomlás, utána jön a tejsavas, majd végül a bomlás. Tehát ez 3 különböző kukorica felhasználás, vagy pedig mag felhasználási módszer, ami az a helyzet, hogy ha az ember nem megfelelően használja, akkor mondjuk egy ilyen hideg vízben egy tejsavas erjedésű, vagy egy rothadt kukorica, vagy a büdös kukoricának a beeltetésére rá lehet rakni a világ legjobb csaliát is, és akkor sem lehet róla halat fogni. De viszont amikor meg a melegben, tehát most józan logikával a melegben van tejsavas erjedés, meg a bomlási folyamat, akkor ezekkel sokkal jobban, eredményesebben lehet horgászni, de ebben a hideg vízben nehezebben kezd el bármi is bomlani, vagy erjedni, hiszen most körülbelül lent 5 méter mélyen kb. 12 fokos lehet a víz. Fent tegnap néztük, akkor 16 fok volt, 16 fokot mutatott a vízhőmérséklet. Tehát ez egy jó tanácsként, hogy erre nagyon oda kell figyelni, hogy mivel etetünk. Ha biztosra szeretnénk menni, én általában a biztonságot, főleg olyan vízen, ahol nem ismerem annyira, ott inkább a biztonságra megyek. A biztonság az, amikor frissen kifőzöm, és akkor maximum 2 napon belül felhasználom, de ez is inkább a hidegben, mert hogyha meleg van, akkor néhány óra alatt meg tud erjedni. Én akkor inkább szoktam hűtőtáskát használni, és akkor a hűtőtáskába belerakom, hogy ne induljon meg az erjedés. Még egy érdekesség ezzel kapcsolatban, ha mégis megerjedt a kukoricánk, vagy a magvaink, és nincs más, akkor oda lehet rakni egy kis edényben, felrottyantja az ember, és akkor már is kiment belőle az a tejsavas erjedés, az a savasság, hanem elkezd visszaállni a pH-ja a semlegeshez egyre közelebb, ami ebben az időszakban, vagyis a víznek a kémhatásához képest legközelebb van. Tehát ez egy kis eltérés, az nem egy nagy bombarobbanás a vízben a halak számára, de lassabban érik be, de biztonságosabb, hogy ezek a tejsavasak, büdösek, ezek pedig olyan, mint egy atombomba lent a víz alatt a hal számára, az ő érzékszerveinek, hogy szinte felrobban a víz, és ha ez tetszik a halnak, akkor nagyon messziről is oda vonzza a halat, de ha nem, akkor arról nem lehet halat fogni. Ráadásul, ha ezt iszapra etetjük, belemegy az iszapba, akkor ott biztos, hogy napokig a halat nem lehet fogni, ha az nem tetszik a halnak aktuálisan. Na, ennyit az etetésről, és még annyit érdekességként, hogy milyen mennyiséget használtunk. Ugye ebben a hideg vízben nem tudtuk, hogy mennyire intenzíven esznek a halak, mennyire nem, ezért óvatosak voltunk. Kezdésnek 1 kg magot szórtunk be, és igazából talán azt mondom, hogy 30 deka boilit szórtam az etetésre, és minden egyes behordásnál ilyen 8-10 szemet szépen így körbe eldobáltam az etetés körül, meghasználtam PVA-ba, beleraktam kb. 8 szemet, és azt a horoggal együtt tettem le, hogy ilyen koncentrált etetés legyen, és ugye majdnem azt lehet mondani, hogy szinte 2 óránként, általában 2 óránként van kapásunk, tehát 2 óránként mindig ráment így 8-10 szem, amikor befrissítettünk. Persze volt, amikor 4 órát kellett várni, de volt, amikor meg 10 perc után már elhúzta. Most, hogy az etetést kellően kielemeztük, egy kicsit a végszerelékről is szeretnék beszélni, mert ugye most így látatlanban az ember elindul egy ilyen horgászvízre, hogyan is induljon el, mit is csináljon. Ezért én talán így az arany középutat választottam, 35-ös főzsinort használtam, azt tettem föl, ez egy fluoró színű, tulajdonképpen ez azért jó, hogy éjszaka a lámpafénynél jól lehet követni a zsinort, merre jár, főleg ilyen akadós területen ez nagyon fontos. Ehhez egy dobóelőtés zsinort használtam, a Masterpiece-t, ami ugye elkezd vastagodni, azt hiszem talán ilyen 25-östől kezdődik, 28-astól, és akkor 50-esig, kicsit több mint 50-es lesz a vége, és ehhez kötöttem fel egy lead clipet. A lead clip az az, hogy az ollom
az olmot fel lehet rá rakni, és akkor ha beakad vagy akadóhoz kerül, akkor el lehet vele hagyni az olmot, és nem okoz problémát a halnak, hogy akár felakassza magát, vagy elpusztuljon felakadva a bokorra. Tehát úgymond ez egy ilyen biztonsági klip, ami megkönnyíti a halnak úgymond a fárasztását. A lead cliphez ugye egy quick change csatlakozik, és a quick change-re pedig egy horogelőke. Én kezdésnek egy vékonyabb előkét választottam, ami egy vékony bevonata van rajta. A Bodyguard nevezetű előke, viszont az a helyzet, hogy ugye 2 rögtön be is ugrott az akadóba, és esélyem nem volt se visszafordítani, viszont kapás meg sok volt. Arra gondoltam, ugye Mátéval átbeszéltük, hogy mit tegyünk, mit csináljunk, inkább egy vastagabb előkét tettünk fel, méghozzá a Dive Masternek egy 20 librás előkét, ami, mint lehet tudni, wolfram szállal van átszőve, ez lesüllyed az aljára, viszont egy picit a hátránya az, hogy azért egy picit vastagabb, vagy durvább a vékony horogelőkével szemben, de azért ekkora halaknál meg a táplálkozást figyelembe véve egyáltalán nem okozott problémát, ugyanúgy intenzíven megvoltak a kapások, viszont nagyon szépen ki tudtam fordítani az akadóból a halakat, anélkül, hogy széterőltettem volna. Lágy botokkal, úgy lágy botokkal horgászok, hogy ez 3,5 librás, de a spicce az egy más összetételű anyagból van, az első harmada, és ezáltal lágy a spicce, de mégis dobásra is lehet használni, de ilyen csónakból való fárasztáslan és rendkívül nagy élvezet vele fárasztani a halat. Horognak először a grip tippet tettem föl, de ugye megint az akadót figyelembe véve, azon is változtattunk, Mátéval közösen megegyezve. Az Enforcer horgot raktuk fel, ami egy hosszúkásabb, és úgymond a hegye befele fordul. Ez azért jó, mert ha berongyol a hal az akadóba, akkor is sokkal-sokkal nehezebben tud beleakadni a fába vagy az akadóba, ezzel megint megkönnyítve azt, hogy ki tudjuk szedni az akadóból a halat, hogyha esetleg be is megy. Egyébként a tapasztalat az, hogy tényleg gyönyörűen szépen mind szinte az alsó állkapcsába akadt a halnak, az alsó szájába, a horog középen úgy, hogy tényleg ahogy elő van írva, szinte mind kivétel nélkül. Csalinak pedig egy szem 20-ast, mint mondtam, vagy egy szem 20-ast egy kis pop-uppal feltéve, ezt tettük le kis PVA-val, a PVA-ba ugye belehelyezve, ahogy említettem, 8-10 szemet. Még a szereléknél egy érdekesség, amit szeretnék elmondani, az pedig az ólom használata, mivel, mint említettem, ugye nagyon iszapos területet is próbáltam meghorgászni. Van egy speciális ólom, ez egy Fox ólom, ami olyan, mint egy ilyen kis szárnyas ólomszerű, mi úgy neveztük el Mátéval viccesen, hogy kulcstartó. Ennek az a lényege, hogy lapos az alja, és egy ilyen iszapos felületen, hogy például egy mély víznél és egy 5 méteres vízben, hogy az ember amikor le akarja rakni a szerkót, az hogyha ott elengedi, az úgy bele tud fúródni az iszapba, hogy utána elég onnan kirángatni. Ennek viszont a különlegessége az, hogy mint egy levél, mint egy falevél, úgy megy le az alján tulajdonképpen, és szépen ráfekszik az iszapra. Ezt alkalmaztam, ezt használtam, ez egy nagyon jó technika arra, hogy tényleg az ilyen iszapos területeket is kiküszöbölve meg lehessen horgászni, mert emlékszem, arra nagyon jól emlékszem, hogy 8 évvel ezelőtt a legnagyobb iszapról fogtam, úgymond a legszebb halamat. Az iszapos területnél ugye az előke hossza az mindig nagyon jó kérdés. Én itt mivel besüllyed a szerkó, be tud süllyedni az iszapba, ezért egy hosszabb előkét használtam, ami körülbelül lehet, hogy eléri a 30 centit is. Én azt gondolom, hogy ezt azért már hosszabb előkének lehet nevezni. Ez azért jó, mert ha esetleg egy 10, maximum 15 centit besüllyedne az iszapba a szerkó, akkor is még bőven 15 centi kilóg tulajdonképpen az iszapból, és nem kell attól izgulnunk, hogy besüllyed a csali az iszapba, aztán a halnak jó esetben, ha kitúrja, akkor van kapása, nem, akkor meg se találja. Ezzel a 3 napos, de intenzív horgásztúránk végéhez értünk. Összefoglalnám a 3 napot, én rendkívül elégedett vagyok az eredményekkel. Tényleg szinte folyamatosan, úgymond folyamatosan a helyhez mérten
Szinte átlagban 2 óránként volt kapásunk, volt valamilyen akció, egyáltalán nem volt az, hogy itt ültünk órák hosszát, vagy akár napokat is kapás nélkül, ami ezen a vízen valljuk be, hogy bőven benne van, tehát van úgy, hogy napokig itt ülnek úgy, hogy maximum egy jó dévért tudnak fogni. Tehát ezeket, hogyha mind figyelembe vesszük a helyi sajátosságokat, akkor még egyszer csak ismételni tudom magamat, hogy én nagyon elégedett vagyok. Szeretném ugye azt is figyelembe venni, hogy mint ahogy említettem a bodrogi horgásztúrán is, hogy szeretnék igazi kihívások után menni, egy kicsit a fókuszpontot a versenyzésről inkább ezekre a túrákra helyezni. Én azt gondolom, hogy 2 nagyon komoly kihíváson vagyok túl, amivel szerintem a magamhoz mérten igen jól megbirkóztam, aztán jövőre szeretném tovább folytatni.